Magyar és angol nyelvű hírlevélben értesítette a külföldi emberjogi szervezeteket és a politikai pártok képviselőit a Mikó Imre jogvédelmi szolgálat az Ózvölgyi katonatemető újbóli meggyalázásáról. Benkő Erika szerint a szombati ózvölgyi történések súlyosan megkérdőjelezik a romániai jogállamiságot. Az erdélyi magyar közösség számára kimondottan riasztó és aggasztó helyzet ez, mely során egy szélsőséges csoport ilyen mértékben semmibe veszi a törvényt, de az is mérhetetlenül aggasztó, hogy a román karhatalom semmit sem tett ennek a helyzetnek a megelőzésére, hanem végignézték az eseményeket, fogalmaz a Mikó Imre jogvédelmi szolgálat által kiadott hírlevél. A közleményt azt követően küldték ki, hogy a román szélsőséges nacionalisták ismételten meggyalázták az ózvölgyi katonatemetőt azzal, hogy szombaton kereszteket állítottak az első világháborúban elhunyt háborús hősök sírjára. Benkő Erika, a szervezet vezetője elmondta, a levelet angol nyelven is kiküldték annak érdekében, hogy a különféle emberjogi szervezetek, valamint külföldi politikai pártok képviselői értesüljenek azokról a visszaélésekről és jogtiprásokról, amelyeket az erdélyi magyarsággal szemben követnek el. Aggasztó, ami az ózvölgyi katonatemetőben történt, főként annak fényében, hogy 2023-ban Romániában a törvényeket ennyire semmibe lehet venni, hangsúlyozta. Értelmezhetetlen ez a helyzet olyan körülmények között, hogy három jogerősen megnyert per után és egy érvényes bírói végzés tulajdonában, hogy ilyen körülmények között egész egyszerűen ezt ennyire semmisnek lehessen venni, ennyire semmibe lehessen venni. Véleményem szerint ez nagyon sűrűs kérdéseket vet fel azzal kapcsolatosan, hogy Romániában működik vagy sem a jogállam. Az ügynek pereskedés nélkül kell rendeződnie, hiszen egy civil szervezet és magánszemélyek jártak el törvénytelenül a karhatalom hallgatólagos beleegyezésével. A helyzetet az adminisztratív jog révén az érintett önkormányzat tudja rendezni, mivel az elkövetőknek nem volt engedélyük arra, hogy bemenjenek a temetőbe, tette hozzá Benkő Erika. Megjegyezte, ehhez politikai akaratra, kitartásra, ugyanakkor türelemre van szükség. A levélben ismételten megemlítik, hogy a harci események, amelyek a két világháború során a völgyben történtek, ismertek és jól dokumentáltak. A temetőben nyugvó katonák neve a hadtörténeti archívumokban megtalálható. A szélsőséges csoport állítása, miszerint román katonák vannak a temetőben eltemetve, nem felel meg a valóságnak. Ezt a tényt hadtörténészek igazolták és elfogadták a román hatóságok is.